belevágnánk. Én úgy hívom az éneklést, hogy nem is éneklés, hanem a hangban való létezés a pillanatban. Én úgy gondolom, hogy a legnehezebb út, de a legnagyobb ajándékkal járó út maga az éneklés. Ugye mi látó, tapintó emberek vagyunk, ezért a befelé érzékelésünk sokkal csököttebb, hogy így fogalmazzak. És azért mondom, hogy ez a legnehezebb út, mert amikor van egy hegedűs, van egy balettáncos, mindenki látja a lábát, látja a hegedűn az ujjakat, a zongorista, akármilyen fúvós hangszeren játszó ember, de az énekes nem lát. Tehát most azt mondom, hogy a földön állunk? Igen. Lemegyek a földszintre, a földön állunk? Nem. Lemegyek a pincébe, a földön állunk? Hol van a biztonság? Tehát egyáltalán, tehát amikor szoktam mondani, hogy kapaszkodunk, és életben maradunk, de tulajdonképpen nincsen semmi kötél. Tehát ez az első trauma, ami ér bennünket, hogy nincs biztonság. Tehát ez a leglényegesebb, hogy mindenért én vagyok a felelős. Mindent én teremtek, a léleknek semmi más feladata nincsen, mint tapasztalni. És akkor én ugye elképzelem, hogy lemegyek földanyába, és azon keresztül hosszan, lassan elkezdem tehát csak azt figyelem, hogy mi történik. Nem akarom, nem csinálom meg, elkezdem nagyon lassan felhúzni, megfordul, és visszafordítom a torokenergia csokromon keresztül a fényoszlopba. Ennek semmi más, de szájon? Hát most ezt a szájon mutattam. Ennek semmi más jelentősége nincsen, mint hogy a gondolatod által a teret kinyújtsd.